Ahogy az Országos Dávid Ferenc Ifjúsági Egylet minden rendezvénye, így az összművészeti találkozó is elsősorban az unitárius fiataloknak szól, azonban más szabad erően vallásos fiatalokat is természetesen várunk. Egyébként vannak a központi csapatban is nem unitárius tagok, tehát szívesen látunk gyakorlatilag mindenkit. Fiatalok egész Erdély szerte településekről érkeznek, illetve idén Budapestről is érkeztek résztvevők az arcra. Mintegy 300 fiatal vett részt idén. A mai napon léptük át a 300-as számot a résztvevők listáján. Különböző műhelyi munkák vannak, illetve előadások azokban a kategóriákban, amelyekben jelentkezhettek a résztvevők. Minden kategória számára voltak megrendezett műhelyi munkák. A fotókategóriások csillagot fotóztak, illetve fényt festettek, például a képzőművészek szobrászkodtak, rajzoltak. A táncosok különböző mozgás stílusokat sajátíthattak el, tehát a kategóriák koordinátorai olyan műhelymunkatartókat, gyakorlatilag tanárokat, akik az adott művészet területén valamilyen oktatásban részesültek, tehát olyan iskolát vagy egyetemet végeztek, és olyan műhelymunkatartókat, illetve tanárokat hívtak, amilyent szerettek volna, hogy a fiatalok megtanítsanak különböző technikákat gyakorlatilag a művészetek terén. Hogy minden fiatalban ott van valami, ami őt érdekli, ott van valaminek a szikrája. És ugye a mi felnőttek felelősségünk az, hogy ezt lángra gyújtsuk bennük. Mert addig, amíg mi nem figyelünk oda rájuk, ők maguktól nem biztos, hogy észre tudják ezt venni. És azt gondolom, hogy ha ez megtörténik, akkor az érdeklődés is nagyobb. Hogyha oda tudunk egymásra és rájuk figyelni, akkor minden esetben nagy az érdeklődés, és ezt láttam az összművészeti találkozón is. Nem csak a slam, hanem a kreatív írás is nagyon népszerű volt idén. Rengeteg gyönyörű szép szöveg született, és azt gondolom, hogy nem biztos, hogy úgy viszonyulnak a művészetekhez, ahogy eddig mi viszonyultunk. Vagy elődeink viszonyultak, egy teljesen más formát és más ágazatát élik a művészetnek, ami sok esetben egyszerűen önmaguk kifejezésében rejlik, amit leginkább vagy legkönnyebben az írás, festés, fotózás által észlelnek ők könnyen elérhetőnek. Nagyon örülök, hogy az arcra sor kerülhet itt Nagyajtán. Ez igazából arról van szó, hogy maradandó, igaz értékek mentén szervezni olyan találkozókat, olyan programokat, amely összegyűjti a fiatalokat. Tehát egy olyan világban élünk, amelyben óriási, szinte mondjam azt, hogy tömkelegével jelennek meg azok a fajta negatív kihívások, amelyek szétszakítják egymástól az emberi közösségeket. És hát a fiatalok életében, ahogyan alakul a személyiségünk, olyan lesz majd a jövő. És én hiszek abban, hogyha a pozitív értékek mentén minél több olyan rendezvényt tudunk szervezni, mert a Jóisten kirendeli,
az alkalmas időt, az alkalmas helyet és az alkalmas embereket, akkor van reményünk arra, hogy a holnapokban is, életörömben, hitben, reményben is, közösségedben tudjuk leélni életünket. És én úgy gondolom, hogy most Nagyajtán volt egy alkalmas hely, alkalmas időben, és a Jóisten kirendelte az alkalmas embereket. És én azt mondom, hogy mindenki jól érzi magát. És azt mondom, hogy érzi mindenki azt, hogy érdemes ilyen találkozókat, ilyen programokat szervezni. Na és én reménykedem abban, hogy a holnapokban is sor fog kerülni még sok szép ilyen rendezvényre, úgy, ahogy az arc történetére visszatekintünk, hogy 1997-ben indult, pont itt Nagyajtán, 20 évig gyakorlatilag színházi találkozó volt, tehát színházfesztivál volt, és természetesen az egyházi jellege az adott volt, hiszen Isten tisztelet volt, áhítatok voltak, viszont a színházi produkcióknak a bemutatására került sor 97-től 20 évig, rengeteg helyen, tehát nagyon sok helyen, több ezer fiatalnak, felnőttnek az életét szépé, színessé tette, és azt mondom, hogy maradandó értéket tudott nyújtani. És ez az a maradandó érték, ami táplálja lelkünkben a szülőföld iránti szeretetet, kohéziós erővel rendelkezik, mert hiszen az emlékek összekapcsolnak, és buzdítanak, hogy érdemes ilyenbe vállalkozni, érdemes ilyen szervezni, és egyben biztatás, hogy ha a múltban sikerült, akkor a jövőben is fog sikerülni, ha a Jóisten is úgy akarja. Azért őrizzük meg az alázatot, és imádkozzunk és dolgozzunk, hogy a szép tervek tudjanak valóra válni. Én úgy látom, Nagyajtán újból 2023-ban ez valóra vált, és ismét mondom, alkalmas helyen, alkalmas időben és alkalmas emberekkel, hála Istennek, szépen le is zajlott. Ni
Az újabb és újabb generációk megjelenésével egyre erősebb a szakadék a különböző generációk között. Egyre másabb a nyelvezet, amit beszélünk, és ezt most nem úgy értem, hogy különböző tájszólás vagy slang szavakat használnának a fiatalok, hanem egész egyszerűen nem biztos, hogy megértjük ugyanúgy egymást. Nem biztos, hogy ugyanarra gondolunk. Én nem kötném korhoz. Én egész egyszerűen azt gondolom, hogy ez alkati kérdés, ez odafigyelés kérdése, és annak a kérdése, hogy egyáltalán tudjuk-e a fiatalt ugyanúgy partnerként kezelni. Tehát, hogy úgy nézzünk rá, hogy felülről, vagy úgy nézzünk rá, hogy szemtől szembe. Próbálok úgy élni egyletesként, hogy megmutassuk azt a fiataloknak, vagy megmutassam azt a fiataloknak, hogy vannak olyan közösségek, ahol úgy tudnak fejlődni, hogy gyakorlatilag nem tesznek mást, mint játszanak. Hogy gyakorlatilag nem tesznek mást, mint kifejezik önmagukat. Én abban hiszek, hogy csak így lehet őket fejlődésre bírni, hogyha már arról beszélünk, hogy nehéz velük. Hogyha a játék, a művészet, az élet szeretet nyelvén szólunk hozzájuk, és azt hiszem, hogy ez az Ott-fiének különösen feladata, és azt hiszem, hogy az összművészeti ezt hivatott elérni, hogy a játékművészet, és nem csak, hanem az ima és istentisztelet által is fejlessze a fiatalokat, és ez lenne a következő. Mert hogy azt gondolom, hogy azért van értelme az összművészeti találkozónak, mert nem egy olyan fesztivál, amit bármelyik utca sarkon megtalálnak, hanem ez egyfajta tábor, ez egyfajta közösségépítés, és ez egyfajta befele figyeltetésre is próbálja sarkalni a fiatalokat. Azt gondolom, hogy az a dolgunk, vagy az a dolga az összművészeti találkozónak, hogy a művészetek, az egymás, az önmagunk és az Istennel való kapcsolatot egy kicsit erősíteni tudja.